Környezetvédelmi beruházások. Mindhárom megyei regionális hulladék lerakóban lezárult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás központi projektje. Egyre több a beteg, az utóbbi két hétben megszaporodott a felső légúti megbetegedések száma, járvány azonban még nincs. Vége a szezonnak, összesen mintegy 4 millió forint büntetést szabtak ki a földhivatal szakemberei a parlagfüves területek felderítése után Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Mindhárom megyei regionális hulladék lerakóban lezárult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás központi projektje. A Kölcsei Televízió iradóját látják, köszöntöm Önöket! A 3,6 milliárd forint Európai Uniós támogatásból Nyíregyházán, Nagyecseden és Kisvárdán is működésbe léptek a mechanikai, biológiai előkezelők, dolgoznak a beszerzett munkagépek és a lakosság körében is kiosztják a 100 ezer darab hulladékgyűjtő edényt. A Kisvárdán megtartott projektzáró rendezvényen elhangzott, a határmenti település lerakójában is beindították a beszerzett mechanikai biológiai kezelőművet, amely nagyban segíti majd a település hulladék gazdálkodását. Az üzemeltetés a nagyecsedi telep működéséhez hasonlít. Két mobilgép kerül beállításra. A hulladék, amikor bekerül a telepre, először egy lassú fordulatszámú erős aprítógépen kerül áteresztésre, ami 15-20 centi nagyságúra ledarálja, majd ezt a ledarált hulladékot átvezetjük egy rostán, ami ketté választja majdnem 50%-ban egy könnyű frakcióra és egy lehulló nehezebb frakcióra. A könnyű frakció az gyakorlatilag alkalmas lenne erőművi vagy akár távfűtő műben történő égetésre, alkalmas hulladékot állít elő, a lehulló frakció pedig komposztálásra kerül, amelynek a végeredményeképpen ennek a hulladéknak csökken úgymond a veszélyessége, a csorgalékvízképző és a metánképző hatása. Majd csak ezt követően kerül be a depóniába végleges ártalmatlanításra. Kisvárdán környezetvédelmi, gazdasági és munkaerőpiaci oldalról is jelentős a beruházás, mondta a település alpolgármestere Maklári Balázs Bertalan a projektzárón. Ennek az iparőzési adó vonzata, mivel itt van ez a lerakó, ez több mint 10 millió, illetve közel 10 millió forint. A másik, ami szintén nem kis dolog a környék életébe, több mint 50 embert foglalkoztatnak. És én úgy érzem személy szerint, mint alpolgármester, hogy az elmúlt időben, amióta megvan a lerakónk, mintha tisztább lenne a város és tisztább lenne a környezet. A Szilárd Hulladék projekt második ütemében 18 új gyűjtőautót, 100 ezer darab, 240 literes gyűjtőedényt, valamint 30 ezer komposztálóládát szereztek be a kezelőműveken túl. A fejlesztések második ütemében a hulladék környezetszennyező képességét csökkentették, biztonságosabb tárolást és ártalmatlanítást értek el, hangzott el a nyíregyházi záró rendezvényen. Ezekkel a fejlesztésekkel ugye a lakosságnak komfortosabbá válik a szelektív hulladék begyűjtésének a lehetősége, a módja. Minden családi házas háztartásba kiosztunk egy 240 literes szelektív hulladék gyűjtésére szolgáló edényt, kukát, ugye köznapi néven, amit havonta egy alkalommal fognak a kollégáink begyűjteni, és ez a szelektíven gyűjtött hulladék a nyíregyházi válogatócsarnokba kerül, ahol válogatás és bálázás követően újrahasznosításra, elszállításra kerülnek ezek a hulladékok. A vegyes hulladék kezeléséből a lakosság sok mindent nem fog érzékelni, mert ugye ez a telephelyeinken történik, ez arra szolgál, hogy a hulladék lerakóba kerülő hulladék minél kevésbé legyen környezetszennyező, csökkenjen annak a csurgalékvíz kibocsátása, illetve a metángáz termelődése. Az 1000 ingatlan feletti településeken már szinte mindenhol kiosztották a hulladékgyűjtőket, de legkésőbb november végéig mindenki megkapja, akinek nincsen 5000 forinton túli tartozása. Egyre több a beteg a felnőtt és gyermekházi orvosi rendelőkben. Az utóbbi két hétben megszaporodott a felső légúti megbetegedések száma. Járvány azonban még nincs, az influenza elleni védőoltás pedig hamarosan elérhető lesz a házi orvosoknál és a patikákban. A szakmai vélemények szerint az idei oltóanyag hatékonyabb lesz az eddigieknél. A gyermekorvos egy 4 éves kisfiút vizsgál, köhögés, nátha, de semmi különösebb panasza nem volt a gyereknek. Ez egy egyszerűbb, gyorsabban gyógyuló eset volt, mondta az orvos. Több rendelőben is megnövekedett a beteg szám az elmúlt napokban.
Az utóbbi két hétben szaporodott a felső légúti megbetegedéseknek az aránya, amely elsősorban rekedtségben, torokfájdalomban jelentkezik, és ez kombinálódik még hányással, hasmenéssel. Ha nincs hosszantartó láz, 3-4 nap alatt elmúlik a vírus okozta betegség. Egyébként járvány még nincs, de az országos influenza regiszter már több mint 6000 betegséget számlált csak ebben a hónapban. Alig két hét és az influenza elleni vakcina elérhető lesz. Az idén is 1,3 millió oltóanyagot biztosítanak térítésmentesen az úgynevezett rizikócsoportok számára. De az orvosok ajánlják az oltást a középkorosztálynak is az esetleges súlyos szövődmények miatt. Az idei influenza elleni védőoltás az amerikai kutatók álláspontja szerint hatékonyabb lesz az eddigieknél. Tudni kell mindenkinek, hogy ez nem élő vírus tartalmaz, hanem inaktivált kórokozókat, amelyek nem okoznak betegséget, hanem segítik a szervezet ellenálló képességének a javítását, mint egy doppingolják, hogy több ellenanyag termelődjön a szervezetbe. Az influenza vírus nagyon változékony vírusfajta, képes nagy mértékben megváltoztatni szerkezetét, ezért a szezonális vakcina beadását azoknak is érdemes kérni, akik tavaly vagy az előző években megkapták a védőoltást. Összesen mintegy 4 millió forint büntetést szabtak ki a földhivatal szakemberei a parlagfüves területek felderítése után Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Idén kevesebb volt a parlagfű, és a virágzási idő is rövidebb volt, az aszályos nyár ugyanis nem kedvezett a növénynek. Az allergiások így viszonylag könnyebb időszakon vannak túl. A parlagfű pollenek után novemberben a házi poratka és a gombaspórák okozhatnak allergiás tüneteket. A nyári hónapok aszályos időjárása a parlagfű növekedésére is negatív hatással volt. Sokkal alacsonyabbak maradtak a növények, rövidebb volt a virágzási idő, így kevesebb pollent szórtak a levegőbe. Szakemberek szerint a jól sikerült tavaszi gyomírtás, valamint a 270 ezer hektár nagyságú terület légi felderítése is segített a parlagfű elleni védekezésben. A földhivatal gazdászai a földi felderítéseket egy előzetes hálóterv és bejelentések alapján vizsgálták. Végül 126 darab területre szabtak ki bírságot. A bírság mértéke úgy alakult, hogy a kisebb foltoknál ugye az 1 hektár alatti 0-tól 1 hektárig terjedő területen 15-50 ezer forint bírság lett kiszabva. Nagyobb területek is előfordultak, elhagyott tarlóterületek vagy nem megfelelően alkalmazott zöldítési területek ott, ahol nem szántották, illetve nem művelték a területet. Ott nagyobb területeken is voltak parlagfüves foltok, itt akár 300 ezer forintot is kiszabtunk. Ugye a bírság mértéke 15 ezer-től 5 millió forintig, de a milliós bírság fölött nem volt a idén. A bírság közel 470 termelőt érint, a befizetések folyamatosak, az eljárást azonban a tulajdonviszonyok tisztázása hosszabbítja. Eddig nagyjából 2,5 millió forint érkezett be, de a számítások alapján ez az összeg körülbelül a 4 milliót éri majd el. A parlagfű pollenek után novemberben a házi poratka szaporodik, valamint nagyszámban fordulnak elő a kültéri gombaspórák is. Sajnos alig van az allergiásoknak felszusszanyási idők, mert ugyan elmúlt a parlagfű allergia, illetve a gyomnövény allergia, de sajnos mi szakemberek tudjuk, hogy egy bizonyos fokú hiperreaktivitás még megmarad a betegeknél, tehát pollen nélkül is allergiás tüneteket produkálnak. Ugye akkor ez eltart novemberig. Novemberben, mint említettem, itt vannak a gombaspórák, itt vannak a házi poratkák. Na, van egy-két hónap szusszanás, és akkor február végén már van a mogyoró és a barka. Mivel a megfázás és az allergia tünetei hasonlóak, az allergológus azt tanácsolja, ha minden évben ugyanabban az időszakban jelentkeznek a tünetek, illetve a környezetünkben velünk egy időben más nem beteg, érdemes kivizsgálásra menni. Elbocsátások várhatók a gyermekjóléti és családsegítő szolgálatoknál, mivel ezek a jövőben összevontan működhetnek majd tovább, hangsúlyozta tájékoztatóján Halmi József, az MSZP alelnöke. Az ellenzéki politikus elmondta, korábban minden településen kellett működnie gyermekjóléti szolgálatnak, 2000 lakos fölött pedig családsegítőnek. Ezentúl az összevont szolgáltatásokban 4000 fő után kell biztosítania az önkormányzatoknak családsegítőt, ami Halmi József szerint azt jelenti, hogy létszámleépítésre számíthatnak a szolgálatok.
Most a létszám leosztással, bár nincs rendelet, úgy látszik, hogy a rendszerben embereket kell elbocsántani, mert 4000 fő után biztosít egy családgondozót, a két szolgáltatást, eddig pedig ez különkezelte. Létrehoz egy gyermekjóléti központot, kimondott hatósági feladatok ellátására, tehát magyarul a védelembe vétel végrehajtására és annak a családgondozására, ezzel az önkormányzatoktól feladatot von el, a szolgálatoktól feladatot von el. A vadászati törvény változásairól is szó volt a Felső-Tisza Vidéki Vadgazdák Szövetségének trófea mustrával egybekötött elnökségi ülésén Vásárosnaményban. A megújuló jogszabályról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Vereséget szenvedett Pétfürdőn a nyíregyházi Teke Klub együttese. A Szuperliga 7. fordulójában az NTK mindössze 11 fával kevesebbet gurítva a házigazdánál 6-2-re maradt alul a PTMT-je otthonában. Majoros Bence bronzérmet szerzett a Romániában megrendezett ifjúsági Európa Top 10-es versenyen. A nyírbátori nevelésű asztali teniszező a németországi csapatbajnoki meccsek mellett idén még asztalhoz áll a felnőtt magyar Top 12-es viadalon is. Olyan módosításokat tartalmaz az új vadászati törvény, amelyek az elmúlt 20 évben felmerült problémákra reagálnak. A jogszabályt várhatóan még idén elfogadja az országgyűlés. Erről a Felső-Tisza Vidéki Vadgazdák Szövetségének elnökségi tagja beszélt egy trófea mustrával egybekötött ülésen Vásárosnaményban. A módosítás főként a vadak védelmével, a vadgazdálkodással és a vadászattal összefüggő változásokról szól. A Felső-Tisza Vidéki Vadgazdák Szövetségének elnökségi ülésén Támba Miklós elnökségi tag tájékoztatta a résztvevőket a várhatóan jövő évtől életbe lépő törvényi változásokról. A rendezvényen a jogszabályt ismertetve kiemelte, a vadászati jog a továbbiakban is a földtulajdontól elválaszthatatlan vagyonértékű jog lesz. A kormány megtárgyalta a héten az új vadászati törvényt. A törvényjavaslatot a miniszter beterjesztette az országgyűlés elé, és ez az országgyűlés honlapjánál is érhető ez a javaslat. Ugye egyik főpontja a tájegységi fővadász, a másik főpontja a vadkár megelőzés és a vadkárnak a rendezése, az együttműködésnek a törvény általi szabályozása, és egyéb olyan finomítások, amelyek az elmúlt 20 év alatt javításra szorulnak, és ezeket egy új törvénymódosításban van összefoglalva, és remélhetőleg az országgyűlés még ebben az évben elfogadja, és március 1-től hatályba lép. A megújuló vadásztörvény egyik új eleme a vadászterületek kialakítása, amely a korábbi 10 év helyett 20 évre szól majd. Ez azt jelenti, hogy a földtulajdonosoknak van joguk vadászterületet kijelölni és azt használni vagy bérbeadni. Támba Miklós elmondta, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei területeken jellemző, hogy egyre inkább hagyják a vadgazdák megöregedni az egyedeket, így az idei trófea mustrán kiemelkedő példányokat tudtak bemutatni. Ez volt a Felső-Tisza Vidéki Vadgazdák Szövetségének az 5. trófea mustrája. 10 vadászatra jogosult, 71 gimbika trófeát és 51 dámbika trófeát hozott bemutatásra. Ez a rendezvény arról szólt, hogy a büszkeségünket, a megyének a gim és a dám trófeáit mutassuk meg egymásnak, beszéljünk az elejtés körülményeiről, arról, hogy ezek a trófeák milyen értéket képviselnek, illetve mekkora kincs az, ami ránk van bízva. A mustra legszebb trófeája egy több mint 12 kg-os gim példányé volt, amely országosan is kimagasló súlyú és közel 4 millió forint értékű. Vereséget szenvedett Pétfürdőn a nyíregyházi Teke Klub együttese. A Szuperliga 7. fordulójában az NTK mindössze 11 fával kevesebbet gurítva a házigazdánál 6-2-re maradt alul a PTMT otthonában.
Az elmúlt 4 szezonban győzelemmel távozott Pétfürdőről az NTK, így a legutóbbi 5 meccsen vereséget szenvedő nyíregyháziak azzal a céllal utaztak Veszprém megyébe, hogy megtörjék rossz sorozatukat. A vendégeknek az utolsó dobásokig meg is volt az esélyük a sikerre, végül azonban a hazaiak a kis különbséggel is otthon tartották a 2 pontot. Az elsősorban Szlovenszki Tibor 622 fás nagyszerű teljesítménye a mérkőzés legjobbjának is bizonyult. Ennek köszönhetően Tibi nagyon sok fát hozott a csapatnak, míg mellett a Magyarorsi Péternek csupán 13 fán múlott a pontszerzése, és azt lehet mondani, hogy már ekkor le lehetett volna tisztázni ezt a párharcot. A másik párban jó magamnak 579 fával szintén sikerült pontot szerezni, míg mellettem a Szegő Leventének még kevesebben, mint a Péternek, ugyanis 7-es fával múlott az, hogy nem sikerült a csapatpontot elhozni, és ezért alakult izgalmasan ez a mérkőzés, ugyanis ekkor 2-2 arányban, de még plusz 72 fával mi vezettünk. Mondom se kell, hogy ha Péternek is, illetve a Leventének is sikerül a pontszerzés, akkor már 0-4 arányba vezethettünk volna, de hát ezek a mérkőzések erről szólnak, hogy apróságokon múlhatnak. A záró sorban a hazaiak hátrányukat ledolgozva fordítottak, így a nyíregyháziak sorozatban 6. vereségüket szenvedték el. 7 fordulót követően a Szeged és a Répcelak hibátlan teljesítménnyel áll a Superliga tabellájának első 2 helyén, a Nyíregyháza pedig 2 ponttal a 11. helyet foglalja el a 12 csapatos mezőnyben. Majoros Bence bronzérmet szerzett a Romániában megrendezett ifjúsági Európa top 10-es versenyen. A nyírbátori nevelésű asztali teniszező a németországi csapatbajnoki meccsek mellett idén még asztalhoz áll a felnőtt magyar top 12-es viadalon, majd a franciaországi ifjúsági világbajnokságon búcsúzik a korosztályos versenyektől. Európa legjobb 10 ifjúsági korú asztali teniszezője mért össze tudását a romániai Bodzavásáron, ahová Majoros Bence 7. rangsorolva érkezett. A nyírbátori nevelésű játékos 2 vereséggel kezdte a tornát, aztán viszont már nem hibázott, 6 győzelmet aratva végül a 3. helyen végzett az egy visszalépés miatt 9 fősre fogyatkozó mezőnyben. Itt azért mindenki tudott már pingpongozni, és mindenki nagyon-nagyon magas szinten űzi ezt a sportot. Nagyon-nagyon jó volt, egyrészt egy nagyon-nagyon jó élmény is volt, mivel nekem ez volt az első ilyen Európa top 10-em, és tényleg nagyon jó volt így minden egyes jó játékossal játszani. Nagyon jól éreztem magam, az elején kicsit nehézkesen indult, de aztán a végére hála Istennek nagyon jól ment, és összejött tényleg a lehető legtöbb minden. A 18 esztendős fiatalember a nyár végén tette át székhelyét Németországba, ahol a legnevesebb utánpótlás nevelő centrumban készül, a csapatbajnokságban pedig egy harmadosztályú együttesben szerepel. Én Oxenhausenben már 3 éve járogatok, tehát igazából tudtam, hogy mire számítsak. Így azért teljesen más a hangulat az ott létemnek, mivel már ott lakok, tehát sokkal jobban be tudok illeszkedni, sokkal jobban a közösség tagjával váltam. Nagyon-nagyon tetszik, nagyon-nagyon jó közösség, nagyon szeretek ott lenni, nagyon jók az edzések. Tényleg mindenki nagyon-nagyon segítőkész, ugye rajtam kívül Szudi Ádám is ott van, Cvikl Dániel, mint sportmenedzser, ott dolgozik, és Zombori Dávid is kint van, tehát igazából nem vagyok egyedül. A Weinheimi csapat, az is nagyon-nagyon jó, ott is ugye szimpatikus csapattársaim vannak, ők is azért profik. És ugye én oda a meccsekre járok, tehát igazából nagyon sok időt nem töltök öt, de attól függetlenül az a kevés idő is nagyon jó. Bence a csapatbajnoki meccsek mellett, míg asztalhoz áll a november közepén esedékes magyar top 12-es versenyen, majd a decemberi franciaországi világbajnokságon búcsúzik az ifjúságiak mezőnyétől a korábbi korosztályos Európa válogatott játékos. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Mindhárom megyei regionális hulladéklerakóban lezárult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás központi projektje. A 3,6 milliárd forint Európai Uniós támogatásból Nyíregyházán, Nagyecseden és Kisvárdán is működésbe léptek a mechanikai, biológiai előkezelők, dolgoznak a beszerzett munkagépek, és a lakosság körében is kiosztják a 100 000 darab hulladékgyűjtő edényt. Egyre több a beteg a felnőtt és gyermekházi orvosi rendelőkben, az utóbbi 2 hétben megszaporodott a felső légúti megbetegedések száma. Járvány azonban még nincs, az influenza elleni védőoltás pedig hamarosan elérhető lesz a házi orvosoknál és a patikákban. A szakmai vélemények szerint az idei oltóanyag hatékonyabb lesz az eddigieknél.
Összesen mintegy 4 millió forint büntetést szabtak ki a földhivatal szakemberei a parlagfüves területek felderítése után Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Idén kevesebb volt a parlagfű és a virágzási idő is rövidebb volt, az aszályos nyár ugyanis nem kedvezett a növénynek. A parlagfű pollenek után novemberben a házi poratka és a gombaspórák okozhatnak allergiás tüneteket. A Kölcsei Televízió csütörtöki hírműsorát látták. A legfrissebbekkel péntek este jelentkezünk, híreink addig is elérhetőek honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Holnap napos időre számíthatunk. A Kárpát-medence időjárását ismét egyre inkább a tőlünk keletre található anticiklon alakítja. Pénteken hazánk nagy részén napos, csendes őszi időre számíthatunk. Éjjel eleinte gyakran erősen megnövekszik a felhőzet, majd változóan felhős idő várható. Éjszaka párássá válik a levegő, köd is képződhet, csapadék nem valószínű. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggelre általában 2 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a ködfoltok feloszlanak, időnként megnövekszik a felhőzet, de általában sok napsütés várható, csapadék nem lesz. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, délutánra 14 fokig emelkedik a hőmérséklet. Hidegfronti hatás van térségünkben. A frontok egyelőre elkerülik térségünket, a következő egy hét során döntően anticiklon lesz a meghatározó légköri képződmény. A hétvégén a hajnali párásság köd megszűnése után jellemzően derült lesz az ég. A jövő hét első felében éjszakánként nagyobb területen képződik köd, amelynek egy része napközben is tartósan megmaradhat, csapadék nem valószínű. A hajnali órákra eleinte csak helyenként, majd többfelé fagypont alá süllyed a hőmérséklet, a nappali felmelegedés is gyengül.